Márk gróf, a Szilvási család egyetlen sarja, a tavaszi napfényben is gondterhelten ült lován. 25 éves volt, ereje teljében, és minden mozdulatában ott rejlett a nemesi tartás. Élete könyv volt, melynek minden lapját előre megírták. Tanulás, lovagi kiképzés, majd egy előnyös házasság a szomszédos birtok gazdag örökösnőjével, ami megszilárdítja a család hatalmát. Apja, a rideg, de igazságos Gáspár gróf ezt várta tőle, Márk pedig eddig hűségesen követte az útját. Szívében azonban ürességet érzett, a feladatok súlya elnyomta a vágyait. A mai nap is csak egy újabb vadászat volt a családi birtokon, aminek a célja nem a vad elejtése, hanem a királyi vadászmester lenyűgözése volt. Lovát a patakhoz vezette, ahol az állatok a friss vízből ittak. A levegőben a nedves föld és a sarjadófák illata keveredett. Márk a nyeregben ülve szimatolta a csendet, ami elnyelte az udvar zajját. Hirtelen egy halk hang törte meg a nyugalmat, mintha énekelt volna valaki. Márk ösztönösen arrafelé fordult. A patak túlsó partján a fűzfa árnyékában egy lány térdelt. Hosszú, barna haja kibontva omlott a vállára, arcát a nap barnította, de vonásai finomak voltak, mint egy festmény. Kezében virágkosarat tartott, a vízből szedte a tavaszi első nárciszokat. Zsófi volt, a falu molnárjának lánya, akinek hírét még a vár falain belül is ismerték szépsége és különös, csendes természete miatt. Zsófi, ahogy a vízből kiemelkedett, Márkra emelte tekintetét. Szemei a tiszta patakvíz színét idézve tele voltak csodálattal, de nyomban felváltotta őket a riadalom. Egy nemes lovag. Márk pedig, amint meglátta a szemében a meglepetést, érezte, hogy valami megváltozott benne. Elfelejtette a vadászatot, a vadászmestert, a ráváró házasságot. Csak a lány volt, a napfényben ragyogó hajával, a kezében tartott virágokkal. A társadalmi szakadék, ami elválasztotta őket, hirtelen áthághatatlannak tűnt, mégis valami erősen vonzotta őket egymáshoz. Jó napot, kisasszony, szólalt meg Márk, hangja rekettesebb volt a szokásosnál. Zsófi zavarba jött, lehajtotta a fejét. Jó napot, uram! A hangja tiszta és lágy volt, mint a patak csobogása. Márk leugrott a lóról és lassan közeledett. Szép virágok, mondta, és egy nárciszt vett ki a kosárból. Zsófi elpirult. Abban a pillanatban, ahogy ujjuk összeért, mindketten érezték a bizsergést, azt a megmagyarázhatatlan erőt, ami azonnal elkapta őket. Rövid, lopott pillanatok, de mindent elmondtak. Márk érezte, hogy a szíve, ami eddig üres volt, most megtelt valamivel, amiért érdemes felkelni minden reggel. Zsófi pedig tudta, hogy ez a találkozás nem lehet véletlen, és félt, mit hoz a holnap. Az első lépés megtörtént a tiltott ösvényre. Az első találkozás után Márk és Zsófi élete gyökeresen megváltozott. A lopott pillanatokból titkos találkozók szövődtek. Márk minden este, miután a vár népe nyugovóra tért, kilopózott a birtokról. Zsófi a pataknál várta, a fűzfa árnyékában, ahol minden csendes suttogás elnyelte a szerelem szavait. Márk mesélt az udvari életről, a könyvekről, amiket olvasott, Zsófi pedig a falu mindennapjairól, a természet titkairól, a gyógynövények erejéről. Két különböző világ, mégis a szívük egy nyelven beszélt. Márk rájött, hogy Zsófi tisztasága, őszintessége sokkal többet ér, mint az udvari nemesek álságos mosolya. Zsófi pedig Márk kedvességében és figyelmében valami olyasmit talált, amit sosem remélt. Szerelmük azonban tiltott volt, mint a gyümölcs a tudás fáján. A grófi udvarban a pletyka gyorsabban terjedt, mint a tűz a kiszáradt mezőn. Márk apja, Gáspár gróf egyre türelmetlenebbé vált. A leendő menyasszony, a szomszédos birtok örökösnője, grófnő Erzsébet már többször is látogatást tett a várban. Rideg volt és kimért, de hatalmas hozományt ígért. Márk tudta, hogy a házasság elkerülhetetlen. A szülei egyre erősebben nyomták, emlékeztették kötelességére, a család becsületére. A faluban is egyre több suttogás övezte Zsófit. Az asszonyok gyanakodva néztek rá, a férfiak irigykedve.
A nemesek kedvence kifejezés gúnyosan hangzott el. Márk belső harcot vívott. A kötelesség és a szerelem, a család elvárásai és a szíve parancsa között őrlődött. Éjszakánként álmatlanul forgolódott a palota rideg falai között. Zsófi félt. Nem csak a saját sorsáért, hanem családjáért is. Tudta, hogy ha fény derül a titkukra, az apja Molnár munkája is veszélybe kerülhet. A falusiak megvetése tönkreteheti őket. Egy alkalommal, amikor Márk éppen Zsófi kunyhójából lopózott ki hajnalban, majdnem rajta kapta őket a falu bírója. Márk gyorsan elrejtőzött a fák között, Zsófi pedig egy kosárral a kezében sietett a patak felé, mintha csak virágot szedne. A bíró gyanakvóan nézett utána, de nem mondott semmit. Ez a közeli hívás felébresztette Márkban a valóságot. Nem halogathatja tovább a döntést. A sors hirtelen felgyorsította eseményeit. A királyi udvarból érkezett egy hírnök, egy pecséttel lezárt levéllel. A levélben a dátum, Márk gróf eljegyzése Erzsébet grófnővel 1 hónapon belül. A fejezet azzal zárul, hogy Márk kezében tartja a levelet, szíve a torkában dobog, és tudja, hogy most már választania kell. A döntés súlya lassan ránehezedett. A királyi hírnök üzenete Márkot a valóság könyörtelen földjére rántotta. Az eljegyzés dátuma kőbevésett sorsnak tűnt. Elszigetelve, a szobájában járkálva Márk a kötelesség és a szerelem között őrlődött. A rangja, a neve, a családja évszázadok óta épített öröksége. Mindez egyetlen döntést várt tőle. De mi volt a rang, ha a szíve üres maradt? Mi volt a hatalom, ha a boldogságot nem ismerte? Elment Zsófihoz, a patakpartra, szokott találkozóhelyükre. Zsófi arca sápadt volt, szemeiben a félelem és a fájdalom tükröződött. Már tudta. A falu is beszélt az eljegyzésről. El kell felejtenünk egymást, Márk, suttogta Zsófi, hangja megtört. Nem lehetünk együtt. Ez a szerelem tönkretesz téged és tönkretesz engem is, és az én családomat is. Próbálta elküldeni, a szavai szúrtak, mint éles tüske, de Márk nem engedte. Megmarkolta Zsófi kezét, szemei telve elszántsággal. Nem adhatom fel, nem élhetek nélküled. Márk a vár legöregebb lovagjához, a bölcs István mesterhez fordult, aki apját is nevelte. Elmondta neki a dilemma súlyát, a szívét, ami egy parasztlányhoz húzta. István mester hosszú csend után megszólalt. A nemes a kötelességét szolgálja, fiam, a szív vágyai múlandóak, a hírnév, a család örök. Márk érezte, hogy a tanács hiába bölcs, nem a szívéhez szól. Rájött, hogy a döntésnek belülről kell fakadnia. Nem külső elvárásokból, hanem a saját igazságából. Napokig gondolkodott, álmatlan éjszakákon keresztül. Végül egy hajnalban, amikor a nap első sugarai áttörtek a vár ablakain, Márk döntést hozott. Ez a döntés nem egy pillanat alatt született, hanem hosszú, kínkeserves vívódás eredménye volt. Elhatározta, hogy lemond rangjáról, vagyonáról, mind arról, amihez eddig ragaszkodott. Mindent felad, ami a szilvási nevet jelentette. A döntés szabaddá tette, de egyben el is szigetelte. Tudta, hogy ez egy út, ahonnan nincs visszatérés. Zsófi a patakparton várta Márkot. Amikor a lovag megérkezett, arca sápadt volt, de tekintete nyugodt. Zsófi, szólalt meg Márk, hangja mély volt, de remegés nélkül. Lemondok a rangomról, lemondok mindenről, ami a nevemhez köt. Nem leszek többé gróf Szilvási Márk, csak Márk leszek, egy szabad ember. Zsófinak elakadt a lélegzete. Nem akarta elhinni. A félelem és a remény furcsa keveréke futott végig rajta. A döntés súlya ránehezedett a levegőre. Vajon ez a szerelmük beteljesülése, vagy a végzetük? A hír, mint a villámcsapás érte el a szilvási várat. Márk gróf, aki apjához járult, bejelentette döntését. Lemondott nemesi rangjáról. Gáspár gróf arca elsápadt, majd dühös vörösbe csapott át. Megőrültél, fiam, egy parasztlányért. Szégyent hozol a családra, szégyent hozol a szilvási névre.
Márk édesanyja, a mindig kimért grófnő elsírta magát. Az udvarban döbbenet, hitetlenkedés, majd megvetés követte a hírt. Márkot azonnal kitagadták, örökségétől megfosztották. El kellett hagynia a várat, mindazt, amit eddig az otthonának nevezett. Csak a ruhái voltak rajta, és a szívében a remény. Márk a faluba érkezett, Zsófihoz. A kunyhó szerény volt, de meleg. A falu népe először gyanakodva nézte a volt grófot. Mit akar itt ez a nemes? Suttogták. Talán csak szórakozik az özveggyel. A fizikai munka, amit Márk addig sosem végzett, kimerítette. Az első napokban izmai sajogtak, a kezei feltörtek. Zsófi apja, a Molnár szintén bizalmatlan volt. De Zsófi hitt Márkban, és kitartott mellette. Márk azonban nem adta fel. Megtanulta a parasztok életét, a föld művelését, a molnári munkát. Kezdetben esetlenül, majd egyre ügyesebben. Nem szégyelte a munkát, sőt, megtalálta benne a nyugalmat. Rájött, hogy a valódi érték nem a nemesi címben, hanem a kemény munkában, a tisztességben és a szeretetben rejlik. A falu népe lassan megváltoztatta véleményét. Látták, hogy Márk nem csak szereti Zsófit, hanem tiszteli is az életüket. Bölcsessége, amit az udvarban szerzett, hasznosnak bizonyult a mindennapi problémák megoldásában. Segített a falu igazgatásában, tanácsokat adott a gazdálkodóknak. Márk nemes maradt, de már nem a címében, hanem a lelkében. Zsófi és Márk élete nehéz volt, de tele szeretettel. Fát vágtak, földet műveltek, és esténként a kunyhóban, a tűz melegénél egymás kezét fogva érezték, hogy megtalálták az igazi boldogságot. Márknak nem volt szüksége palotára és aranyra, mert megtalálta a legnagyobb kincset, Zsófi szerelmét és egy tiszta, becsületes életet. Gyermekeik születtek, akik a falu és az egykori nemes hagyományait is tovább vitték. A történetük legendává vált a környéken, mint a szerelem, az önfeláldozás és a valódi értékek diadalának példája. A nemes, aki lemondott a rangjáról, nem elveszített mindent, hanem mindent megnyert, mert a szívét követte, és rátalált az igaz otthonra egy parasztlány szerelmében. Köszönöm, hogy velem tartottál. Ha folytatnád az utazást, nézd meg a képen látható történetek egyikét is. Amennyiben megérintett ez a történet, kérlek, iratkozz fel, és kapcsold be az értesítéseket, hogy ne maradj le a következő epizódokról. További kellemes időtöltést kívánok!